Festőművész lányaként születtem. Édesapám Mészáros Géza, és ő festőművész. Úgyhogy már nagyon kiskoromban rengeteget rajzoltam, festettem, de az, hogy igazából festő legyek, az csak érettségi előtt döntöttem el. És hát 1 éven volt felkészülni a felvételire. Édesapám sokat dolgozott velem, napi 8 órákat, és akkor végül is felvettek az egyetemre. Az volt az első gondolatom, hogy én egy irodában napi 8 órát ülni nem tudnék. Semmiképpen. És egy főnököt se bírnék elviselni, és viszont amihez igazából tehetségem van, vagy úgy éreztem, hogy van, az a festés, meg a rajzolás. Ahhoz, hogy valaki ma festő lehessen, hivatalosan festőművész, ahhoz nagyon sokat kell tanulni a rajzolásnak a szabályait. Tehát ez nem úgy van, hogy én most ügyesen rajzolok, azt meg kell tanulni. Ez nagyon sokszor egy kemény munka, az elején egyáltalán nem olyan élvezetes, akkor az embernek még úgy nem megy. Ez később válik rutinossá és könnyűvé és élvezetessé. Én úgy kezdtem el, hogy én meg szeretném tanulni ezt a szakmát rendesen, tehát amennyit ki tudok magamból hozni, azt én meg szeretném tanulni, úgyhogy én nagyon naturalisztikusan kezdtem csendéleteket festeni az első évben. Minél valósághűbben, minél pontosabban. És hát ez a realista stílus, ez nekem megtetszett, és végül is maradtam ennél. A 20. században jött, hogy a művészek önkifejezésnek használták ezt, és a saját gondolatukat mondták el a világnak. Szerintem ez egy nagy csapda, mert lehet, hogy én nem vagyok olyan érdekes, hogy ez most másoknak érdekes legyen. Tehát ha én csak a pszichémet vetítem ki a vászonra, az most miért érdekeljen bárkit is. Úgyhogy szerintem ennél többről kell szóljon a művészet, az, hogy érdekes legyen. Nem divat ma a közönségnek a igényét figyelembe venni, de én úgy érzem jól magam, ha figyelembe veszem. Kétféle festészet van, van, ami gondolatokra alapszik, és van, ami látványra, és szerintem mind a kettőnek kell lenni, akármelyiket is választja az ember, a másikból is kell egy kicsi bele. Hát az enyém az látvány alapú, az egyértelmű, az bárki megnézi, azt látja, hogy itt én látok valamit, és azt festem meg. A mondani való az abban áll, hogy az ember lát egy látványt, vagy én meglátok valamit, és abban a látványban, tehát az ember lát egy képet, automatikusan gondolatok születnek meg. Ami engem érdekel, az az emberi kapcsolatok, helyzetek, meg az érdekes helyzetek, hogy ami szokatlan együtt, vagy mégsem elrugaszkodott a valóságtól, mert valóságos, de valami furcsa párosítás. Ennél a képnél, ez még nincs kész, ez a kép, ezen még most dolgozom. A Áramlatostani Intézetben volt egy érdekes jelenet, hogy ennek a motornak a áramvonalasságát vizsgálták. A mai nézőnek rengeteg vizuális inger éri az agyát. Videó, tévé, film, egyebek és fotó. A festmény azért tud mást adni, mert ott teljesen szabad az ember. Nincs szigorúan az adott valós látványhoz kötve. A nézőnek van saját agya, tehát el tudja dönteni, hogy kép jó-e vagy nem, vagy neki mond-e valamit vagy nem. Azt éreznie kell, hogy valódi élményből fakad-e az a kép. Hogyha hiteltelen egy kép, az azt jelenti, hogy nem mond igazat, hogy úgy érzem, hogy locsog-fecseg valamiről, vagy engem át akar verni, vagy igazából üres, nem mond semmit. Tehát viszonylag könnyű úgymond szeretni az én képeimet egy laikusnak, mert nem kell hozzá sok magyarázatot fűzni. Van olyan, hogy megrendelnek az embertől egy képet, vagy felkérik egy olyan kiállításra, ami tematikus, hogy arra fessen valamit. Ez korlátozás ugyan, de nagyon érdekes kihívás, mert hogy mit hoz ki abból a megrendelésből az ember. Például az Ima című képemet, azt a Zsidó Fesztivál keretén belül volt egy képzőművészeti kiállítás, és arra felkértek, hogy
fessek valamit. És hát a téma adott volt, a zsidóság volt a kiállítás témája. Most, hogy a kisbabámat várom, most meg fog változni az életem. Hogy akarom-e, hogy festő legyen, azt most így nem mondanám, de előfordulhat, hogy mint én, hogy egy ilyen családban nő föl, ugye a férjem is grafikus művész, hogy ő is ezt az utat fogja választani. De ha nem, az se baj.